A műsor főtámogatója a BMW és a Magyar Suzuki Zrt. Támogatók: Adves Moto, a KSR Group magyarországi hivatalos partnere, Motostar, az Alpine Stars hivatalos forgalmazója, Motocenter Gyulai, a Gyulai cégcsoport tagja, valamint a Top Motor Tatabánya, Yamaha, Kawasaki és Royal Enfield márka kereskedés. Tisztában vagyunk vele, hogy nem mindenki vágyik a nagynevű japánokra, illetve a pénztárcája is szűkebb lehet egyeseknek. Egy remek alternatívánk nekik is lenne, elképesztően dögös lett ez a gép. A Benelli TRK X-ről beszélünk, 702 ugye a típusneve, olaszul. Settecento due. Van segítségünk, ugye, hogy azért ki is tudjuk mondani. Kezdeném egyből a lámpával, sokat beszélgettünk a srácokkal, nagyon emlékeztetett minket valamire. Nem tudom, megvan-e nektek ez a Halo nevű számítógépes játék, egy az egybe ugyanolyan, mint a sisakja ott a főhősnek. De az összes többi részlet is azt hiszem, hogy magáért beszél. A színkombináció is zseniális, szerintem nagyon el van találva, és a részletek is. Annak ellenére, hogy ugye tudjuk, hogy a Benelli, mint nagymúltú olasz gyártó, az már régóta kínai kezekben van, tehát ez a motor is igazából kínai. Az egyik alapvető sztereotípia, hogyha valami kínai, akkor ugye gyenge minőségű és el van nagyolva, viszont ez a motor tele van igényes és jó részletekkel. Jani, kíváncsi vagyok, te hányat találtál rajta? Hát jó párat, de először kezdjük a formavilággal. Én úgy gondolom, hogy ezt nem kínai tervezők tervezték ezt a motort, hanem inkább egy olasz tervezőiroda. Nagy mértékben látszik rajta, hogy a jelenlegi trendet próbálja követni, illetve hát egy kicsit át is tör rajta. Összességében kívülről nagyon jól néz ki a motor. Volt már nálunk Benelli, azzal is teljesen meg voltunk elégedve, tehát nem kell azt gondolni, hogy mivel ez Kínából jön, ezért ez a minőség rovására is megy. Egyből kiemelném mondjuk ezt a gyönyörű szép kézvédőt, ami elég ritka, hogy ilyen masszív alumínium kézvédő kerül gyárilag egy motorra. Ezt tuti nem fog nekünk elhajlani, ha esetleg sikerül fölborulni vele terepen, vagy pedig a parkolóba. De hát a motor kiképzéséből, illetve az X-ességéből is ugye ez azt mutatja, hogy ezt konkrétan terepen is bátran lehet használni. Neki van egy tesója, aminél az X-et azt elhagyták. Ő annyiban különbözik ettől a géptől, hogy ugye nem fűzött kerekei vannak, elől is 17-es kereke van, és hát egy-két dolgot nem tettek rá, többek között például a középsztendert, ami ennél alapfelszerelés. Hát ha már a középsztendert így kiemelted, nekem így elsőre azt tűnik föl, hogy elég jó hasmagassága lenne, de egyrészt a középsztender egy kicsit belerondít. A másik, hogy a kipuffogó egy kicsit nekem olyan, mintha az utolsó pillanatban jutott volna eszükbe a mérnököknek, hogy azt is valahol el kéne vezetni. És hiába van az a kis jelzésértékű haspáncél, mert ugye a kipuffogó könyök is lejjebb lóg, meg a középsztender is, úgyhogy ez egy kicsit árnyalja a képet. Mindenesetre ugye a gumikból is láthatjuk, hogy ez azért nem teljesen terepre van, tehát hiába Pirelli Scorpio, tehát egy jó minőségű gumi van rajta. Hát ez ugyanolyan, mint a jó múltkor már beszéltünk egy motornál arról, hogy ez ilyen vegyes használatú, tehát lazább terepre is tudod használni vele, illetve hát közúton se fogja szétverdesni a testedet a rázkódás. Ugye ez egy sor 2-es, azt tudjuk. Igen. Milyen paraméterekkel? 698 köbcenti, 70 lóerő és 70 Nm. Elasztikus a motor, nagyon jól kezelhető, 6 sebességes váltó, de ezt már azt hiszem a mai világban nem nagyon kell elmondani senkinek. Hagy egy kis játékteret, tehát nem kell állandóan váltogatni ahhoz, hogy úgy érezd, hogy tudsz gyorsulni, illetve mindent meg tudsz oldani. Ettől kezdve azt mondom, hogy a motorra nem lehet panaszom. Az üzemanyagtartály ugye az 20 literes, és hogyha figyelembe vesszük azt, hogy kb. 4,2-4,6 liter között fogyasztott a motor különböző használatoknál, akkor ugye a 400 km-es hatótáv az már túlléphető, tehát ettől kezdve azt mondom, hogy egy nagyon jó kis túra enduróról beszélhetünk.
Hát ami nekem még szemet szúrt, bár nem egyedi ugye ezeknél a motoroknál az, hogy van egy elég masszív lábtartó, ugye gumírozva szép vastagon, viszont ugye le lehet szerelni azonnal a gumit, ha terepre mennél, és ott van alatta a fogazott kvázi terependúrós lábtartó. Az is látszik számomra, hogy itt az utas szállítást is komolyan gondolták, tehát ez nem valami vicc ez az ülés. És a hátsó lábtartó is, tehát ez sem valami kis fémrudacska, ugye ahogy a legtöbb motoron megszoktuk, hanem egy vastagon gumírozott, széles, jó tapadású lábtartó. És ugye általánosságban meg azt nézegettem én még, hogy már csak például ilyenek, hogy csavarfejek. Tehát ugye amilyen csavarokkal ez össze van rakva ez a motor, egyiken se érezni azt, hogy itt bármi el lett volna spórolva, vagy hogy össze-vissza turkáltak volna valami kis 100 000 forintos robogónak a dobozából. Viszont hogy néz ki ennek ugye az elektronikája? Mert most elmondtuk, hogy a motor az tök jó, meg nagyon jól össze van rakva, de elektronikában mennyire tudják tartani a lépést a konkurenciával? Hát az ABS-nél azt mondom, hogy semmi kivetni valót nem éreztem, ami miatt félnem kellett volna, hogy hogyan adagolom a féket. Tehát ebből adódóan csak akkor működött, amikor nagyon kellett neki. Központi számítógép szintén jól teszi a dolgát. Egyetlen egy kivetnivalót érzékelek. Ugye, ha megnézzük a műszerfalat, akkor az 2 egységre bontható, vannak a jelzőlámpák, és van egy fő egységünk, ugye, ami maga a sebességmérésre, illetve az egyéb dolgokra szolgál, őket jelzi ki, és ezen kívül van még egy feladata, az pedig az, hogy a különböző információkat itt is megosztja velünk a motor, tehát kezd kifogyni például az üzemanyag, és ez már eléggé durván fogy, akkor jelzi, illetve ha bármi egyéb ilyen motor probléma van, azok is előjönnek. Egyenes úton, ahol különböző emelkedési viszonyok voltak, ott folyamatosan változott az üzemanyag szintemnek a jelzése. Egyszer azt jelezte, hogy 3 egység van benne, utána azonnal azt jelezte, hogy gyorsan tankoljak, mert már tartalékkal megyek, utána megint visszajött az, hogy 2 egység van, aztán hirtelen 3 egység lett, aztán megint visszajött. Vagy a jeladónak a problémája, vagy pedig a kezelőegységnek, tehát ami feldolgozza a jeleket, annak az anomáliája. Lehet, hogy ennél a motornál ez egy ilyen kivételes dolog, és lehet, hogy a szervizben, hogyha egy kicsit utána néznek, akkor rá fognak tudni valamit bökni, és tudnak rajta változtatni. Meg kell ismerni a motort. Én mentem vele eddig olyan 400 kilométert. Lehetséges, hogyha hosszabb távon közlekedek vele, akkor rájövök arra, hogy ezeket hogyan kezeljem, ezeket a jelzéseket. Nem csak a kinézete lett nagyon modern, illetve a trendeknek megfelelő ennek a motornak, ugye ezzel a brutális fejidómmal. Egyébként az összes világítótest ledes rajta, tehát ebbe sem hibáztak a kínaiak. És, ami a legfontosabb, most figyeljetek, konkrétan navigációt ki lehet rakni a műszerfalra. Mennyi idő volt, Jani, megcsinálni? Hát körülbelül 3 perc volt, ugye, és attól kezdve működött. Annyit tegyünk azért hozzá, öröm az ürömbe, vagy üröm az örömbe, hogy egy fizetős applikációval tudjuk összekötni, és attól a pillanattól kezdve, ugye, hogy összekötöttük a motor kijelzőjével a telefonunkat, megjelenik a térkép, egészen addig a pillanatig, amíg mi a telefonon nem kapcsoljuk ki a kijelzőt, mert ha kikapcsoljuk, akkor attól a pillanattól kezdve eltűnik a térkép, és csak nyilakkal fogja jelezni az útirányt nekünk. Ha valaki ugye nagyon szereti nézegetni a térképet navigáció közben, és nem a nyilakat akarja nézni, akkor ugye tudjuk, hogy könnyen lemerül a telefon, de ez sem probléma, ugyanis itt nemhogy egy USB-A csatlakozónk van, hanem egy C is van hozzá. Hát ilyet, láttunk már ilyet idén? Szerintem nem is találtunk motoron ilyen profi kialakítást, hogy kétféle USB csatlakozónk is legyen. Majdnem mindenhol megtaláljuk a márka logóját, de ízlésesen. Ilyen például a markolat, amin szintén rajta van ugye a típuscsaládnak a neve, és a kialakítása az pedig baromi jó, mert kesztyűben is lehet érezni, hogy ahogy ráfogunk a markolatra, egy kicsit elpuhul, és kényelmesen rá lehet fogni úgy, hogy nem mozog rajta a kezünk. Amikor a motort beindítjuk, akkor a kapcsolóknál egy élvilágítás, egy kék élvilágítás jön elő,
ami azt segíti, hogyha az ember egy kicsit elbizonytalanodik, a szemes sarkából, hogyha egy picit lenéz, akkor azonnal észreveszi azt a kapcsolót, és már is tudja használni. A tükrök kialakítása az nagyon jó, a tükörnek a formája is érdekes, szerintem ez is nagyon összeillik a motorral. A beszélgetés elején Dani jól felcsigázta mindenkinek az érdeklődését. Egy-két dologgal vagyunk még adósak, hogy elmondjuk. Az egyik az, hogy mennyiért lehet hozzájutni ehhez a motorhoz. Most 3 millió forint alatt meg lehet vásárolni. Kinek ajánljuk? Szerintem egy belépő túramotornak baromi jó. És ha még nem követtetek be minket, tegyétek meg ezt a YouTube-on is, illetve az összes közösségi csatornánkon. A műsor főtámogatója a BMW és a Magyar Suzuki Zrt. Támogatók: Adves Moto, a KSR Group magyarországi hivatalos partnere, Motostar, az Alpine Stars hivatalos forgalmazója, Motocenter Gyulai, a Gyulai cégcsoport tagja, valamint a Top Motor Tatabánya, Yamaha, Kawasaki és Royal Enfield márka kereskedés.